Na, tehát most körülbelül így néz ki a nappali. Ugye itt már minden rendben van. Itt fent vannak a felső polcok. Itt az elszívó. Itt az elszívó. Sarokpolc, végső polc. Ez lesz majd, aki oda bemegy. Ez a mosógép, mosogatógép. Annak is ott van fönt az elszívója már, és ott fönt a sarokba már kimegy a légcsatorna. Itt van a mosógép, mosogatógép, további gépek. Ugye a falak azok már szépen le vannak kenve fehérre, a gerendák le vannak csiszatolva, az ajtók föl vannak szegezve, és az alsó szekrények is nagyjából készen vannak. Ebből az következik, hogy ez nem sokára összeállítható lesz. Hát ez így egyszer, aztán, ha itt kimegyünk az udvarra, na azért itt még katasztrófa van, de már nem annyira. Itt már megépült a nyári konyha teteje, szépen be van cserepezve végig. Itt most már csak az alját kéne betonozni. Itt van egy csomó faanyag. Így van. Itt megvan a fatároló. Csurig megrakva. Jó kis száradó fával. Itt még a magaságyás karók, egy halma várja, hogy földolgozzuk. Itt van nagyon klassz rőzsenyőtés. Itt van a megmentett szőlő, ami most majd helyére kerül. Na, itt van még egy nagy halomföld. Na, már azért az itt elrendeződött. És akkor ugye az úgy néz ki, hogy ha innen megnézzük, akkor most ezt a huplit kell elintézni. Itt már készen van a kocsi beálló. Annak szemmel láthatóan majd, ahogy a hátsó fele az be lesz futtatva növényel, és akkor nem süt be a nap akkor se, amikor délután. Itt most a fólia alatt próbálom kiírtani a füveket, és már csak azt a halmot kell ott eltüntetnem, és akkor ez a rész is rendben van. Itt van a két leültetett füge, amiből egyelőre nem lett semmi, de ez még nem jelenti azt, hogy nem is lesz, még jövőre elválik. Itt van néhány lyukka, küzd az életéért, ezek is teljesen ki vannak száradva. A bejáratnál már csak a félig feldolgozott faanyag van,
Még ide kell faanyag, aztán ezt is tudjuk zárni. Így van. És akkor itt van szegény magas ágyásban a csavarfüzek, akik a letett geotextil ellenére is el vannak gazosodva egy kicsikét, és tövik ki vannak száradva. Majd elgondolkodom a megoldáson, egyelőre ez most pont így marad, ha kibírja jó, ha nem bírja ki pont annyira jó. És akkor itt van a műhely. A műhelyben már egész normális rend van, persze ott még ez mind beépítendő anyag, az összes kábel, drót, egyebek, ott már van egy szúnyagháló, itt még tartalékfaanyagok, meg tartalék minden. Itt már viszonylag normális állapotban vannak a szerszámok. Hát talán. De legalább már ennyi helyen van, ami üres, és lehet benne dolgozni. Az se egy utolsó dolog. Meg itt már azért most mindent meg lehet találni. Úgyhogy előbb-utóbb az ajtó is zárhatóvá válik. Most még egyelőre ilyen klassz zárat használok. Úgyhogy iszonyatosan elgazosodik minden, de már ott hátul is rendet raktam, tehát ott is csak az a dombocska van a földön. Úgyhogy itt nagyon jó kis kocsi beálló, hátulját elárnyékoljuk, akkor az tökéletes lesz. És akkor gyakorlatilag itt lesz még annak a kiülőnek egy ilyen folytatása. Ezt a részt ide kell megásni a magas ágyásnak a oldalát, oda jönnek le azok a tuskók, illetve gerendák, és akkor arra rámegy a föld, itt kialakul egy sima rész,